Kedves kertbarátok, ismét egy hőségriadós hajnal, és kicsit később van, mint amikor tegnap videóztam, most már 7 óra elmúlt, de még nincsen 8. Ez nagyon fontos, mert 8 után már nem csinálhatjuk azt, amit most szeretnék nektek bemutatni. A hőségriadó alatt ugye alulról öntözzük a növényeket, ez természetes, azonban ugyanúgy, ahogy mi szeretjük a zuhanyozást a hőségben, a növények is. Viszont hogyan lehet őket úgy zuhanyozni, hogy a lehető legkevesebb vizet használjuk, ne pazaroljuk, hiszen ilyenkor elpárolog. Először is térjünk oda-vissza, hogy miért maximum ilyenkor szabad permetezni. Vagy reggel 6-tól olyan fél 8-8-ig, vagy pedig esti órákban 7 után. Ez azért fontos, mert hogyha nem olyankor csináljuk, akkor képesek vagyunk megperzselni a levelet egyszerű vizes permetezéssel is. No de mivel permetezünk hőségriadó idején? Őszintén szólva, simán vízzel permetezünk, azt is imádják. Én minden reggel, amennyit tudok, megpermetezek belőle. Ez persze nekem egy nagy dolog, mert egyedül csinálom, és 2000 fáról beszélünk, de ugye feléig el szoktam jutni, és őket megzuhanyozom, ezt nagyon-nagyon szeretik, nagyon-nagyon meghálálják. Viszont, hogyha ti otthon csináljátok ezt a zuhanyzásszerű permetezést reggelente a fákon vagy esténként, akkor azt tudom, és nem csak fákon, bármilyen növénynél, akkor azt tudom javasolni, hogy valami olyan anyagot adjatok neki, ami vagy egy természetes tápanyag. Ez lehet akár csalállé, de egyéb otthon erjesztett levek is, illetőleg különböző olyan biolombtrágyák, amelyek tartalmaznak általában tápanyagot. Ilyenek lehetnek például a fitokondi, ilyen lehet mondjuk a fitoakva, ilyen lehet a mikroturbó, nagyon jó a mikroturbó, és hát sorolhatnám. Amikor viszont a hőségriadó miatt ilyen nagyon napnak kitett területen vagyunk, akkor az a legjobb, ha valami bőrszövet erősítőt használunk. Ez a növényi kivonatok közül lehet megint a zsúrló, saját magatok is tudtok ilyet csinálni, de lehet kapni például a biokiskertben is zsúrló készítményt, illetőleg a másik ilyen anyag, ami nagyon jól tudja vastagítani a bőrszövetet, ez a kitozán. Én ma egy kitozános permetezést végzek. Viszont mivel ez egy állandóan visszatérő mindennapos dolog, minden nap mást, és híg oldattal dolgozunk. Azért, hogy a növények ne töménybe kapják az anyagokat, hiszen ilyenkor nem csak ez a cél, hanem a felfrissítés, zuhanyozása számukra. Nézzük meg, hogy örülnek neki. Itt vannak a gyönyörű, szép, bergarús kajszifáim, itt vannak a jövő növényei, a kajszi helyett ültethető apikira nevezetű cseresznyekajszik, ez a kajszinak és a cseresznyének a hibridje. Nagyon jó, tök jól bírja a fagyot, sokkal jobban, mint a kajszi, ahol mindig elfagy a kajszi, ez érdemes. Itt van egy kis vegyes, különböző növénykéink. Itt a gönci kajszik, itt a tamara cseresznyénk, itt pedig a florina almáink. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Ti is zuhanyozzátok a növényeket, mert nagyon jól esik nekik, ugyanúgy, mint nektek.